lakás, szoba. Aranyos, aranyos. Nagyon remélem, hogy a vlogolás az olyan műfaj, mint a biciklizés, hogy mindegy, hogy mennyi időt hagytál ki, ha egyszer megtanultad, akkor az 1000 év után is működni fog. Ebben bízom így a mai videó kapcsán. Hello mindenkinek is, üdv újra a csatornán! Olaszországból, Milánóból jelentkezem, ugyanis Feszti barátnőmmel a milánói Fashion Week-re látogattunk el. Először is tényleg meg kell jegyeznem, hogy ez az első olaszországi látogatásom, ez az első milánói Fashion Week látogatásom, szóval számomra ez nagyon különleges pillanat most. Ma este lesz az About You-nak egy bemutatója, és én mint vendég vagyok így Feszti oldalán. Nemrég csekkoltunk be a hotelbe, lepakoltuk a kis cuccainkat, és aztán nyakunkba vesszük a várost, úgyhogy én egy olyan szettet választottam, ami kényelmes így a nézelődésre, és a telefonommal fogok végig vlogolni, ugyanis a vlogkamerámat lejtettem a betonra, és tönkrement. Azt mondjuk nem tudom, hogy javíthatatlanul, minden esetre tehát alkalmatlan jelenleg a felvétel készítésre, maradjunk ennyiben, úgyhogy a szuper telefonom megmenti a napot. Ez a városnézős szettem egy kényelmes pulcsi, egy egyberuha, és hozzá egy sneaker, és akkor a szethez tartozik még egy vastag kabát, mert kint nagyon érdekes az időjárás, szóval hűvös van, de süt a nap, egy napszemüveg, és ez a kocsináltáska. Na, tehát egy kis pihenő után ez lesz így a városi szettem. Készen állsz? Mehetünk? Pedig nem beszéltünk össze, hogy milyen szerkóba jöjjünk, de abszolút a színvilág és a stílus megegyezik. Megegyezett a Fendi Show helyszínével, és úgy gondoltuk, hogy akkor kicsit nézelődünk, ha már így erre sodort minket a szél, és képzeljétek, hogy jó pár kedvencünket sikerült így elcsípni. Kicsit ilyen szelepsimogató jellege van a helynek, de nagyon érdekes öltözékű és iszonyatosan magabiztos embereket lehet itt látni. Hatalmas egyébként a tömeg ebben a pillanatban is, pedig a show a hátam mögött lévő épületben zajlik, ugye halljuk a hangokat. Szóval most egy kicsit még itt állunk, várunk, hát ha még látunk olyan személyt, akit mi kedvelünk, és akkor folytatjuk tovább az utunkat, de ja, mókás. Láttunk pár érdekes öltözetben, de... Én lehet, hogy most a TikTokra csinálok is egy robotot. Meg nem tudom a címét, de ilyen nagyon extréma. Hát itt van, itt azt bőven lehet látni. Igen, egy ilyen top 5. Igen, mert ilyet nem minden nap lehet látni az utcán, ahol vannak. Főleg nem otthon. Hát otthon biztos, hogy nem. Érkeztünk, és éppen csak megérkeztünk, már is pezsgőt nyomtak a kezünkbe, és itt egy DJ azonnal megtáncoltatta a közönséget. Minden esetre én mindkettőt kihagytam, és inkább a termékeket kezdtem el vizsgálgatni. Hát egy nagy álom válik valóra, ugyanis Olaszországban ehetek egy igazi olasz pizzát. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz, remélem olyan, mint az álmaimban, ahogy elképzeltem, úgyhogy nem bírom tovább, ne késesek azonnal.
megérkeztünk a dómhoz. Hát ez, hát egy kicsit hátrébb kell menni, hogy jobban átjöjjön a lényeg, de gyönyörű, csodálatosan néz ki. Iszonyatosan pezseg az élet itt ezen a téren. Mindjárt hátrébb fogok menni egy kicsit, hogy jobban lássuk ezt az ikonikus épületet. Ja, és el akartam mondani, hogy a pizza fantasztikus volt, de majd a kajáról még később, mert este jön még a folytatás, szóval ez még csak éppen egy kis bevezetés volt szerintem, így az olasz gasztronómiába. Képesztő mennyiségű galamb van itt mindenhol. Ja, igaz, olyan fotókat láttunk már. Jézus Máriám! Jaj! Hát ezek igazán bátor galambok, vagy csak mi vagyunk túl félősek, de hemzseg az egész tér konkrétan tőlük. Na szóval, ahogy ígértem, itt a tágabb nézete ennek a gyönyörű dómnak. Elképesztő. Remélem, hogy egy nap majd be fogok tudni jutni, kicsit körbenézni, de az a nap nem ma lesz. Ez biztos. Bejöttünk a Victor Emmanuelbe, amit a dom mellett van, és itt találhatóak a luxus üzletek. Louis Vuitton, Dior, Prada. És ha jól emlékszem, hogy annak a helynek a közepén kell nem tudom hányszor megfordulni, hogy szerencsénk legyen? Nem ott, hanem ez ott nem az a hely? Á, ott, arrébb. Igen. És ott pörögnek, kívánik, forognak. Nem, azt hiszem kívánni kell valamit. Ó, tényleg, ott éppen egy pörgés forgázza. Mindjárt kimennek a fiatal. Ó, na. Aha, szóval ott van a pörgés forgás. Aha. Na, menjetek már térképből. Aha. Elgondolkodtam, hogy én is pörögjek-e és forogjak-e, de aztán Feszti azt mondta, hogy neki nem hozott szerencsét, úgyhogy nem ajánlja. Keressünk valamit itt a környéken. Azért szóval megkóstolnám azt a fagyit. Na hát hamar meg is lett a fagyizó. Azt mondja, 5 euró egy kicsi. Oh! 2000 forint. Az igen. Jó van, gyerekeket, beválasztottam. Yeah. Itt van a finom pisztácia fagyim, már nekiestem. Kicsit nehéz egyszerre Insta-sztorit gyártani, TikTok videót és még YouTube videót is készíteni, szóval... De nézzetek, egy szívecskét formáltam belőle, szóval addig bejöttünk ebbe a szép étterembe, amíg a fagyit megeszem, aztán folytatjuk tovább az utunkat. Szép hely, ugye? Fagy is nagyon-nagyon finom. Visszaértünk a városnézésből, és elkezdődött a készülődés. Egy kis vörös rúzs, már 1000 éve nem volt rajtam, ez mindig segít a helyzetem. És mutatom az esti szerkómat. Szóval egyrészt egy egyszerű fekete felső egy bőrnadrággal. Igen. És hozzá ezt a gyönyörű bokacsizmát fogom felvenni, táska, kabát, szóval így áll össze az esti szett full feketében. Most még van kb. Fél óránk, úgyhogy egy kicsit kipihenjük a mai napnak a fáradalmait, mert Jézusom, konkrétan nem érzem a térdemet, pedig annyira sokat nem gyalogoltunk, egy csomó távot tömegközlekedéssel tettünk meg, de mégis teljesen kikészültünk, és nem tudom, miért oda nézek, amikor oda kéne néznem. A fagyi nagyon finom volt. Komolyan mondom, én eddig még nem ettem jó fagyit. Úgyhogy nagyon várom az esti vacsorát, mert tésztát fogunk enni, és hát nagy a dilemma, hogy bolonyai legyen, vagy carbonara legyen. A legszívesebben mindegyikbe belekóstolnék, de hát az lehetetlenség.
sikerült találnom egy tökéletes helyszínt, ahol tökéletes a fény. A bemutató véget ért, és maga a tervező is felvonult utolsóként az egyik általa megalkotott ruhában. Tök jól nézett ki az egész, de 10 percnél nem volt hosszabb. Úgyhogy már itt vagyunk kint a bejárat közelében. Egyébként itt egy konténerváros épült fel a háttérben, mindenféle étel, ital lehetőséggel, fagyival is, de már csak citromos fagyijuk volt, szóval nagyon jól jártam azzal a pisztáciással. Viszont a zene, nem tudom mennyire fog bezavarni ebbe a felvételbe, úgyhogy így rövidre fogom, és az étteremből jelentkezem még egy picit. Megérkezett a bolonyai, én a klasszikusnál maradtam, parmezánnal meghintem. És lássuk a csodát. Kettő falat híján bevágtuk a kaját, ami nagyon durva, mert este 11 óra van, és amúgy nem voltunk annyira nagyon éhesek, de valahogy ez a kaja nem telített el annyira durván. Hát isteni finom volt. Hát én eddig nem tudom, hogy milyen olasz név alatt futó kajákat ettem. Ezek teljesen más szintet képviselnek, és alig hasonlítanak az otthon elérhető, általam eddig próbált olasz kajákhoz, szóval most attól ide fogok visszajárni enni. Ilyen egynapos milánói utakra. Nem viccet félretéve. Ez jó volt. És nagyon elfáradtunk ma. Annyira mozgalmas volt ez az egy nap, hogy felérne hárommal is. Úgyhogy a lábam az kész, a térdem az kész. Hulla fáradtak vagyunk. Úgyhogy most így átgurulunk a hotelbe és megyünk aludni. Ennyi volt ez a Milánó vlog. Köszönöm, hogy itt voltatok. És hamarosan találkozunk. Addig is tessék, Pezsek. Sziasztok!